Gyertek velem szétosztani a festményeimet. Ez lenne az első kép. Ja nem. Ragadt a tudomány. A mai napon a Margit-szigetre látogattam el, ahol idegeneket kérdeztem arról, hogy volna-e kedvük részt venni egy művészeti kvízben. A művészeti kvíz keretein belül 3 festményt kell kitalálni, műcímmel, alkotóval együtt, és ezt követően, hogyha mind a 3-at sikeresen kitaláljátok, akkor pedig az utóbbi videóban látható festményeimet tudjátok megnyerni. Ez lenne az első kép, szerintem ez egy egész ismert kép. Az alkotói, az igen, Van Gogh. Valamilyen csillagos éjszaka? Tökéletes. Én ezt nem ismerem őszintén. Visszatérhetünk rá, még van egy utolsó. Jó, oké. Jó. Ez lenne az utolsó. Ez is Van Gogh, nem? Ja nem. Nem. Monet? Nem. Monet? Bizony. Valamilyen naplemente? Nem. Inkább napfelkeltéhez. Napfelkelte? Igen. Nem baj, hogyha szabad a gazda. Nekem Szabad. igen. Jó, rendben. Köszi szépen. Monet felkelőnap impresszója, a másik pedig egy Klimt kép volt, a Csók című képe. Hát ezt nem találtam. De láttam, ismerősök voltak. Hát igazából festményt sajnos nem tudok adni, de egy névjegykártyával megajándékoználak titeket, hogyha benne vagytok. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy akkor így részt vettetek. Nektek hányat sikerült kitalálni? Írjátok le kommentben.